Esti kis sütögetés. Kis gomba. Na. Új, de jól néz ki. Jó van. Megpucoljuk a gombát. Vagyis már megpucoltuk. Nézzük, mi van a tepsibe. De fincsi. Frissen sült féknyergek. És neki állom véglezni. Nagy a család sokat. Nagy a család, várjál. Ja, nem jó, itt ezt nem forgathatom a videót. Na. Betesszük a sütőbe. Jó. Beleér? Aha. Hol? Oldal. De mi? Anyára. Mi lesz a vacsora? Na, megvan? Aha. Most nem érde. Elvileg van egy milliméter. Ha lehet, akkor ezt nagyobb sütőbe kell csinálni, ezt az ételt. Az egy kicsit olyan. Igen, hát ezt kicentiztük. Hát toljuk arra egy kicsit. Igen, ez meleg, ez a sütő. Na jó, van vége a videózás. Nem áll. Egy Oscar esélyes. Jó. Majd az előre betátolt féknyergeket 20-25 percig 150 fokon sütjük, majd melegen tálaljuk. Na jó van. Nem lobban lángra, vagy mi? De gyullad? Gyulladja ma be. Főkuktán. Finom lesz? Akkor állatok vagyunk ez meg. Szerintem ilyet se csinál senki otthon. Jó, van, csukd be. Jó lesz. Beállítjuk 25 percre. 25 percre? De még föl is kell melegednie, sütőnek. Vagy 26. Ezt te filatosan csinálod, bazd meg. Le kellett volna pucolni a sütőnek az ablakát. Na mindegy, szóval ott vannak benne féknyergek. Na jó, van ennyi. Most várunk. Várunk. Elkészítjük a körömet.